Szép jó napot kívánok, megérkeztünk a Váci Jávorszky Ödön kórházba, és azért jöttünk ide, mert rengeteg panaszt kaptunk önöktől, rengeteg észrevételt, fényképet, történetet erről a kórházról. Ez volt az egyik kórház, amire a legtöbb panasz érkezett embertelen bánásmód és körülmények kapcsán. 4:30 van a Váci kórház, az első helyiség váró 32 fok. Itt a konyha, ugye itt vannak a frissen szült édesanyák és a gyerekek, 32,7 fok van délután. Semmi, se szappan, se kéztörlő, semmi folyó WC. WC papír nincs, ez nem meglepő. Van egy kis, ha jól látom, ebből van, ezt most nem akarom megnyomni, de megnyomom azért. Vagyis nincs. WC papír tartó sincsen, tehát hogyha az ember behozza magával a WC papírt otthonról, akkor is tarthatja az ölében. Ebből van fertőtlenítőszer, hát WC papír, most már leszokok róla, hogy keresem, természetesen nincsen. Szép közbeszerzési ellátási főigazgatóság, KEF, Varga Mihály pénzügyminisztérium, ő hozzájuk került át 1-2 éve, mert több lépésbe került át a kórházak karbantartása. Jelenleg hiába van a kórházaknak igazgatója, főigazgatója, nincsen semmilyen ráhatása. Nála nyilván tudnak panaszkodni a betegek, hogyha nincs fertőtlenítőszer, WC papír, ha nem szerelik meg ezeket a vezetékeket, hogyha tönkre megy a lift, de ráhatása nincs, hiszen a KEF-hez tartozik. Ez egy nagyon jó biznisz. Egy nagy céget mondok önöknek, B+N, Pintér Sándor belügyminiszter köréhez tartozik. Azt mondta az államtitkár úr tegnap előtt a tévében, hogy mintegy 90-valahány milliárdos megbízásról van szó mindenféle szolgáltatásra. Ilyen minőségben végzik el ezek a cégek ezt. Így néz ki egy kötöző, egy 21. századi magyarországi kórházban. Lényegében légmozgást egy ventilátor biztosítja, és nincs lehetőség a fertőzött és a nem fertőzött sebek külön kötözésére. Ugyanúgy történik mindkét típusú betegek ellátása. Ez egy nem túl idős, a 70-es években épült intézmény, de láthatóan a nagy részén azóta nem történt felújítás. Egy-két szebben felújított része van. Talán a szülészetről le lehet mondani, hogy szép szülőszobák vannak, a műtő is higiénikusnak tűnik, és azt mondták, hogy csak az előző hullám idején volt leállás a hőség miatt, amikor nem működött a klíma. A szobákban, a kórtermekben jellemzően semmilyen klímaberendezés nincsen. Néhány VIP-szobában van egy-egy klímaberendezés. Ott egy-két részlegen volt egy split klíma, amit szülőktől kaptak a nővérkék ajándékba. Itt még a függönyöket is, vagy bankok, vagy szeretetszolgálatok adták össze azokat a sötétítő függönyöket, amelyeket például a gyermekosztályra helyeztek föl, vagy akár más osztályokra. Ugye itt van egy főépület és 4 pavilon épület, 2-ben voltunk, az egyikben van a krónikus ápolási osztály, ott egyáltalán nem volt levegő fönn, 30-valahány fok volt, szinte nem lehetett levegőt kapni, egészséges ember létére is rosszul kerülgette az embert, ott beszéltünk egy-két hozzátartozóval, akik mondták, hogy elviselhetetlen a hőmérséklet. Rossz a lift. Láttuk, hogy a 3. emeleten lévő betegeket egy tolókocsiban 2 ápoló húzta fel, hiszen nem működött a lift, és ez azért... 2 hölgy próbált fölvinni több emeletre beteget, igen. És ez azért is problémás, nem csak az osztályra jutás, hanem ha történik ott valami egy beteggel, például elesik az ágyról és eszméletét veszti, hogy újra kell éleszteni, át kell helyezni sürgősen másik osztályra, akkor itt nem értékes percek, hanem akár értékes fél óra is eltelik azzal, hogy egyáltalán átjuttassák egy másik épületrészbe, ami akár a beteg életébe is kerülhet, de arról nem is beszélve, hogy pont ezen az osztályon 35 fokot mértünk este 6-kor. Ezen kívül, ami megdöbbentő, hogy kiderült, hogy az újszülött osztályon 17 újszülött kismamára jut egyetlen egy ápoló, ami szintén szerintem betegveszélyeztetés, és azt is elmondták a dolgozók, hogy ha egy beteget mozgatni kell, mivel nem mozgathatók elektromosan az ágyak, a másik részlegről hívnak át ápolót, úgyhogy azon a részlegen addig nincs ápoló, még felhúznak egy beteget, úgyhogy ha ott történik bármi a pácienssel, akkor nincs ki ott legyen és segítsen. És természetesen nem a meleg a legnagyobb probléma, tehát ez csak idézőben a jéghegy csúcsa. Ez egy látványos probléma most ezekben a hetekben, de ennél sokkal nagyobb strukturális problémák vannak, szétesés szélén van, hanem már azon túl a magyar egészségügy, úgyhogy itt nem lehetne várni.
Úgyhogy ezért is szeretném nem kérni, hanem követelni az egészségügyi kormányzattól, hogy lépjen a tettek mezeire. A miniszterelnöknek pedig azt üzenem, hogy nincs hova átrálni és nincs mire várni. Hívjon össze rendkívüli kormányülést, vagy neki azt se kell hozzá, adja oda a szükséges plusz költségvetési forrásokat a magyar egészségügynek, amely talán a működőképesség fenntartásához szükségesek. Nem lehet belük csodát csinálni pár 100 milliárd forintból, de ha nem teszi miniszterelnök úr, az nagyon-nagyon sok magyar ember életébe fog kerülni a következő években. Mi biztos, hogy oda fogjuk adni, amikor a magyar emberek megbíznak minket, vagy felhatalmazást adnak a Tisza Pártnak, hogy indítsa újra az országot és fordítsa egy teljesen más irányba, de addig is miniszterelnök úr, addig az önfelelőssége a magyar emberek élete. Úgyhogy ha visszatér a nyaralásról, az Adriáról, akkor szerintem kezdje ezzel. Kezdje azzal, hogy keres egy új egészségügyi minisztert, ha lehet, de ha nem, akkor egy államtitkárt, adja oda a szükséges felhatalmazást és forrásokat, és jöjjön el ide, és mentse meg az itt dolgozókat és a környéken élőket, ha lehet.